Na ja, közben rájöttem, hogy egyszerűbb lesz igen, hogy OBS-en veszem fel amúgy. Akkor nem kell keresgélnem a mappát, mint Steven a izét. Nagyon jó, pedig ott is keresgélni a mappát. Pedig egy hónapja még tök jó volt. Hol? Az izé munkába a Steam mappát keresgélni. Most meg már ilyen tök szar. Tök szar. Miért tök szar? Mert ráfrissített a Steam. Azért ha SSD-n vannak a gépek, akkor... Jó, jó lesz. Never mind. Nem, már elindul. Jó, is tudom. Hello? Proszed G. Hello. Bocsászom a tejbe, Griszt. Multident blocked. Multident blocked. Nem vettem végül tejbe Griszt, geci. Val meg útban van a tányér. Rá mindegy. Lehozzuk. Az jobb internet késsel. Ne, az nagyon lovos. Egy feles. Hát akkor tébe kezdünk. Gondoltam. Dehogy. Ez simán meg lesz így. Kis butusok nem tudták. Hogy nem szabad minket tébe kezdetni. Na hát az a baj, hogy tébe skillelünk. Na mutatjuk. Hova menjünk? Egy árás. Egy Hulk AK. Na, Kawasaki is azt mondta. Kawasaki! Úgy Halkára. leszurkálni. IRV. Most mi történik? Most Hulk vagy nem? Hát tudja a faszom, hát elkezdte shiftelni, úgyhogy se shifteltünk mi is. Kapott egy headit. Balra figyeljünk, csak valaki tartsa a jobbost is. Sandbag mögött esetleg? Jó, nincs. Ott giga flash, jó. Egy headshotban van. Egy fönt, jó, megvan. Heaven halt. Egy még mindig sighton van közel amúgy. Egy headshot, egy mid. Egy CT. Az utcsó. CT? CT. Kim van újra. Megvan. Hármat kapott Geci, csak mondom. De azért fejbe kúrtam. 97-et lőttem vele. Jó, de jobban nézett ki. Let's go, bírás. Amúgy van pénzem? Van pénzem át. Galilazunk nagy kevóval, az jó. Mit csinálunk? Bérás? Hogyne. Az nem lesz finom, hogyha kinédeznek, bassza meg. Nem fognak. Midrás a meta. Igen? Aha. CT Echo. Jó. Mondom, jön a mid. Ajjajjaj! Egy HP basszátok meg. Cornerben nézzünk bele. Valakinek nem kell a izém? Galilon? Jött a raid, bassza meg! Egy CT, egy Guardian. Valaki mocskos nagy headit kapott. Mekkora craft batesz, most nézem. Ja, elég nagy. Ajj, hát ezt le kell hozni. Az megvan. Ajjó! Ajjajajajaj! Töltsd újra faszomba azt a Mag 10-est amúgy. Menj vissza. Ja. Nagyon szép. Bro, egyet adott azzal a kurva léddel. Tessék Csuri itt a weaponöd. Gracias. Siesta bien. Azt a kurva. Majdnem lehozták. Jó lesz így. Mondtam, nem jó az a B. Itt only árás. De nem azzal volt a baj, hogy nem értünk be, hanem mindenki elfutott a faszom. Tehát nem értünk be. Beszarok, ez meg futás közben P2-től mióta pontos. Amit lehet Echo-n vannak, mert forszoltak az előbb, nem tudom. Egy megvan.
Egy B, 2 futára. B is rotálára. Aha, egy CT-m volt. Plantalom. Még telibe vert szájtom. Heaven, megvan a Heaven. CT. Utcsó. CT. De lehet már bent lesz szájtom, mire mentek, vigyázzatok. Újra jelzői. Egy régi? Merre vagy cigány? Nagyon szép. Én nagyon szeretem Vertigót amúgy. Köszi. Főleg védeni, de Nekem ez a kedvenc. Hát védeni én is jobban szeretem, igen. Annyit lehet róla. mert én Ancient-et például támadni imádom. Én Ancient-et mind a kettőt. Hú, tesó, nagyon belettél csicskítva. Egy B entry. Még van egy B. Kettő van án szerintem. Szerintem elforgott Igen. az a, ha jól hallom. Igen. Most Guardian. Ó, ja, itt van már Guardian meg CT. Jó, hát mire odaérek le Csak hozzá. CT jó. Ebben van elek. Minden viccelni. Mi a fasz van? Mitől félünk ennyire? Na itt van valahol. Hát legyen. Ahogy megjelenik fejbe. Mondtam. Nem tudtál. Kicsit azért vicces lett volna, hogyha fejbe basz, de... Ugyanaz sebzem 3 kör óta. Mindegyik körbe 174. 174. És ott is vagy az első helyen. Can you drop? Na. You don't deserve it. Megint nálam a geci bomba, ezt nem hiszem el. De Follow csak me. vidd el valameddig, aztán dobd el a faszomba. Dehogy dobom. Kötelességem megtartani ezt a bomb. Úristen, pont pörgetem, geci. Tudom, hogy itt állsz a smoke mögött. Jaj, de fini. Bejön a mini. Kislány annyira. Egy CT flash. Aztán meg ez le van clearelve. Egy CT kijött újra jövő. Egy CT heaven, meg egy CT lent. Ojjajjaj, bated. Láttad? Aha. Nem volt szép. Dehogy nem. Ezt fejbe akartad baszni ott. Van még egy. Fuck me, Ez Zakrek. Úristen. Utcsó lovos. Kim van újra jövő. Nice dog. Kim volt RK szállta? Na, Erki. Ez a magyar call-out. Aj, véletlen. Ne! Ez face it, bazd meg! Mit tettél? Az elsőnél még csak figyelmezted, de... Nekem kicenzúrázta. Nekem nem. Ricsi. Missing put! Calm the fuck down. Ez nem direkt volt! A kurva életbe! Can you not do that, please? Én egy kicsit ki lettem offolva. Nem látom. Ojjajjajjajjaj. Jó, ki nem nézek, bazd meg, az is lovos, de én is az vagyok. Azt a kurva! Ezt nagyon lecsaltad. Nem láttam, de... Ez jó, azt visszamutatom majd, bazd meg egyszer holnap, geci. Nagyon érzem, basszát. Jó szájtom. Rosszkó kezdtem ezt mondani. Boxon át. Ott, igen.
Egy meg Guardianből ugrott. Szóval amúgy még lehozhatja. Ha nem ilyen fos molotovokat droppol. Jó, hát. Na. Ez miért oda fog? Biztos izgul kicsit. Még sose volt 1v2-ben. Ój, geci, de megijedtem. Én nem. De szörnyű volt. Hát 1008. Nem. Batesz dobsz egy Deagle-t. Ó, az is jó, köszi. Megfelel ez is. Hát Csuri. Nincs pénzem sajnos. De ja, nem akartam akár. What the fuck? Gondoltam a célpisztoly. Hát. Ezzel a 2-6-tal mondjuk a... Hát igen. Húsz. Jaj, de szép. Csuri, ez a leghasznosabb boostod volt valaha. Jaj, jön egy nét, bazd meg, hallottam. Valaki még mindig midden. Vagy CT-ről néz ki, vagy izőről. Basz meg, válj! Guardian. Nagyon szép. Hol hátba? Bén! Fasz tört. Spawn fele fut. Bro, hogy lehetett ennyire beszívva mondani? Ajjajjaj. Egy Aj, de méteres. lovas. Catch! Egy CT. Hal. Nem hiszem el, lowos midem. Low HP. Nagyon jó! Basz, Ennyire low HP volt? 78-at kapott, ja. Hú. Nem öl, ha nem na. Meddi nem hal meg. Meghal. Nem hal meg. Basszom, Jó, nem de tudok beszélni. több esélye volt, mint azzal a Dezivel az öreg Kawasakinak, ne haragudj. Na jó. Hát amúgy nem, mert Peakers Advantage balra. Hát Igen, igen, jobbra de, van alapból, és akkor a zenemié volt. de ő a Kawasaki, azért mondtam. Bro nem igazán tud annyira lőni azzal a VP-vel, hogy sok esélye legyen. De most rám cáfolhatna. Itt rámpám. Hát nem cáfolt rám, bazd meg. Ricsi, oké. Ott a VP. Tudom, azért mennék. Ja, jó, egy fél pillanat, segítek. Jó. Szerelem dalára elindult Emmanuel. Vigyázzunk, most nem kipusolják meg én amúgy. Valaki van B fele? Az előbb alt pussolt. Most is olyan hallom. Én mindenhol hallok mindent, az a baj. Kidroppolt. Ez nem mi volt? Mi volt? Ja, de. Jó. Jó, valaki B-m. És annyit Sejtettem. hallottam, hogy szaladt. Valaki midről B-re. Ezt megérezték akkor. Igen, kurvára megérezték. Baloson áll egy. Jó, basz. Nagyon szép. Hogy a faszba lavoztam? Mindegy. Egy még lesz B-site-on szerintem, ha jól hallottam. Ja, minimum egy, inkább úgy mondom. Nem oda néztem éppen a szememmel. Ja, 6-1-re megyünk. Ja, mindkettő B. Ez inkább széveljen már akkor. Azt én nem tudom, hogy gazdagodik folyamatosan, de ennek egy véletlenjében. Dávid, adsz egy diglit, légy. Ide. Kösz. Finom. This is easy. We kill them and then we go home.
Vicsi, elaludtál? Hello. Flashelek midre. Nem. Csak Vertigo játszunk. Mondom. Hát egy lovos minden srácok. B-hetibe. Geci. Ez a kör Szop Tamás. Futhatsz a B. Minden futhat igazából. Jó, csak hogy ez úgy kifejezetten hangosan. Jó, jó, jó. Ó, bazd Még meg egy CT. Egy CT meg egy alfelül is néz. Egy balra, egy jobbra. Ja. Aha, most a Digli. Ezt már hátba is jött, bazd meg. Te pont, hogy létrán, amit tartottam, bassza meg. Na jó, Iko. rámparás, én azt mondom, srácok. Szükségünk van már arra a rámparásra. Teljesen. Szerelem dollárra elindult, emánom el. Kawasakinak az ekója tetszik. Mennyibe elkezdünk útrapolni? Jó. De én kezdtem az előbb, Tudom, de direkt. tudom, nem azt mondtam, hogy baj volt. Egy új réling. BP. Hűha. Rövid az visszament, azt nem látom. Egy CT. Én sem, de én Egy mid. Egy short mid. VP heaven. VP nem heavenbe van. Leugrott? Nem volt. Hátba senki? Egy CT. Hol van az az AK? Egy dobozok van, elvépizik. Hopp, az volt. Reported. Short! Mi az ked? Ja, jó, azt hittem izé volt. A kurva short! De bazd meg pont jókor jött meg. Ja? Tudjátok venni? Én igen. Jó, oké. Igen. Na jó, el kell kezdenem kicsit nekem is okosabban játszani, mert Vertigo mindig csak lerásolom a faszomba. De pont az a jó Vertigo, geci. Én pont ezt szeretem. Igen? Aha. Akkor nyomjuk. Na ennyi, be volt flashelve. Hm. Csicskítás. Kész is vagyunk. Megvan. Szóval menjünk, tudják. Flashing. Egy midről. Side. Egy side-on van közel. Headshotban van. Egy itt van közel. Headshot. Ha. Egy VP. BP. AP headshot. Egy mid. VP ezek szerint mindig headshot. Jó, megvan. Utcsóbén. Jó, nálam a iző. Hozom a VP. bombát, Utcsóbén. fedezzétek át. TT. 54-et kapott. Faszomba tudja, egy 54-et kapott. CT-t 2 nézem. AK hit. 227. Ott lesz. Aha, ott van CT. Kiment újra elvé. Ha? No zoom. No zoom. Ricsi. Nem akartam rálőni, azt hittem, hogy. Ricsi. Láttad, hogy nem lőttem rá? Jó, most már a legjobb barátok leszünk. Igen, gondoltam, hogy itt pusziszkodunk, vagy valami, de láttad, hogy elkezdett elszaladni. Én gondoltam, akkor barátságos leszek, adom hátat fordított. Pisztolyra váltasz. Dehogy is. Megbasszod a száját. Hát hátat fordított, gondoltam, akkor nem lövök, bazd meg. Na jó, mostantól örök ellenségek vagyunk. Megharagudtam rá most.
lesz egy falon át, headshot, geci. Mit rotál már is? Hova? Be vagyunk B-n. Igen? Bére. Nem B-re? Jó, hát akkor szaladok át a faszomba, Egy bocs. CT. Megyek B-re akkor. És valami fasz a weaponötök amúgy nekem? Egy mid. Adjátok majd ezt nem tudjátok. Lettelek. Mind a kettő izé fele van? Mindkettő arra van. Fix info. Anyád milyen pop flash kaptam, geci. Jó, szép. Kawasaki akkor egy bot volt, nem tudom, hogy néztem más is. Láttam, baszki, majdnem elengedtem. Na, amúgy Bast, azt mondod, hogy jobb az aimom nálad, hát ebben a meccsben kurva élet, hogy De nem, az aim ratinged jobb, nem az aimod jobb. Ja. Mármint, ez nem rossz van. Azt hittem, az Szerintem ugyanaz, és jobban nem lövök, tudom, hogy de melyik. amit a Litify néz, amik amúgy geci jó dolgok, azokban sokkal jobb vagy. Megyek midre. Azt hittem, hogy nem. Az aim ratinged szerintem most is jobb lesz, mint nekem. Brava. Mid lesz? Mid, Egy mid, kettő. mennyert. Rampa. Egy ló. HP 2. Jaj, jön a négy, bassz meg alám. Jó, jön be. Még mindig van egy ló. Nagyon jó. Nagyon jó Kawasaki. Csak kell néznem, basszátok meg. Na, megyek midre farmolni egy... Hát... Mi a valószínűbb? Szerintem egy arrást fognak tolni amúgy így érzésre, de veszek egy scoutot amúgy. A vagy mit szerintem, de amúgy... Jó, én megyek B-re, tartom scouttal. Megyek veled. Megnézzük. Hallasz, amit dobok egy molit. Very coming. Full. Ja, gondoltam. Igen. Megyek fel Heavenbe. Ha nem tolják be addig. SMG. Ah! 3 itt van. Egy kapta, Egy még lovos. egy. Nagyon szép. Ő nem volt lovos. Ja, ugyanazt lőttem le, bazd meg. Hát ott nem volt pont. Csuri, kell ez a szar? Na, vidd azt, elhozom még egy tőle. Adj az első. Korszán jó vagy. Most esetleg egy B-t jöhet. Aha, jöttek. Jönnek is. Mi a fasz volt ez? Fresheltem. Jó. Aj, kurva anyád. Aj, kurva! Nem, geci, tényleg csalok, bazd meg, vegyétek el a fegyvert! Nézzétek. Nincs jó szannom. Hova akarsz menni? VP-zni le akarom a quick posit, amint te vagy. Ja? De az a te pozitból 100% kill csak. Hát igen. Azt mondod? Kék Scout-tal. pozitból. Meg tudod lőni. Megnézzük. Csak heady kell. Nem jobbra kell menni, balra. Minden szeg számít itt. Ez kurva nem fognak Még egy ide. rampa. 2 rampa. Jó, elindultam. 3 rampa előtt. Uh-huh. Hát ott már fogjuk. Ők még mennek Mennek felfelé. fel, mennek fel. Bomba. Igen? Igen. Ez nagyon finom. Azt a kurva mindig itt tovább.
Vagy feljebb van, vagy... Nálam van. Nem cseréled azt a scoutot? Nem muszáj volt már upgrade-elni a scoutot, kell valakinek a VP? Mert nem, akkor használom. Használj csak, de azért dobjál már egyet a csügön. Miért Annyira nem kell megy? húgyoznom. Ezt most lett. Így körülmetél. Jó. Ezt nem Realizálnom kell. mindenki érti, aki Igen, nincs gyorsan. a fogyatékos csoportunkban. Hát de most Értettem, szóval az jelent le valamit. van metszve. Egyet lából lőttem, bassza meg, de nem húgyozok. Nyomtam egy kört, aztán mehetek is. Time out. Muszáj, meg kell beszélni a taktikát. Aha, már bent van egy szájton. Meghalok. Egy Na. white box. Ah, he gets it up the pit. Na jó. Kikértétek az időt? Ki szerintem, nem figyeltem meg. Nem adtam Nem. meg. Nem engedett szavazni. Picsába. Hát jó, én addig húgyozok. Ezt hallottam, hogy Hallom, csurgott. bassza Nem, ez meg. a csap, ez a csap. Persze, jó a van. csapa. Én is ezt mondanám. Az meg ilyen streammel tudnék húgyozni. Egész nap csak húgyozni. Cram coming. 2-3 legalább rampa előtt. De jó, forgunk is bérül a faszomba. Azért annyira még meg. Ah, de- ott jó, de- ott de- van. Patasz, merre mész? Újra elvé. Jó, megyek headshotra. Rövidet mulisztam. Egy felugrott, feljött. Flash. Tudom, kaptam. Short az mennyire üres? Már újra elvé is Egy jön. új, Azt a új railway. kurva. Ó, jaj. Visszament az úr. Mi a fasz? Kawasaki Aimon, váljon már le. Fix? VP-s. VP-s hal. Szép így. Nem is kellettem az utolsó körre. Az a baj, hogy 120 alatt nem nézzük. Az a baj, hogy... Hát figyelj, így is hoztuk, nem kellettem most ide. Én azt mondom. Én voltam a clickbait.